Hát az ötlet a te fejedből pattant ki, és én visszapasszoltam neked, úgyhogy játszunk akkor ezzel az ötlettel. Voltak a verzióid? Sose gondoltam volna, hogy mi együtt fogunk dolgozni. Mi azért 20-30 évvel ezelőtt nem voltunk jóban, ha úgy tetszik. Nem voltunk rosszban se, nem de szerettelek. Bennem mindig is volt egy szándék, hogy adni kéne az embereknek. Az egész életemben mindig ezt kerestem. Ebben a tényleg totálisan bizonytalan, kaotikus világban járvány, infláció, háború, a gyűlölet, amiben sokszor élünk, ebben az emberek nem fognak találni kapaszkodókat, ha nem találják meg önmagukat. Arra mi a válaszod? Mit jelent az, hogy megismerni magunkat? Hát úgy, hogy megnézik azt, hogy az eddig életünk során mi az, ami boldogát tett minket, és mi az, ami nem. Mi az, ami sikerült, és mi az, ami nem. Készültél már a szakembernek feltenni olyan kérdéseket, amelyek benned még kételyként fogalmazódnak meg? Ne az én pszichoanalízisem legyen ez. Szóval, hogy ez a BKB változtatás, ez van? Van is, meg nincs is. Mennyire kell ismernünk a felmenőink történetét ahhoz, hogy tudjunk válaszolni arra, hogy miért vagyunk ilyenek, amilyenek vagyunk. Az a gyerek, aki jobban ismeri a családjának a történetét, annál magasabb az önbecsülése, és annál jobb a rugalmas alkalmazkodó képessége. Nagyon egyszerű az élet, olyan, mint a vezetést megtanulni, mindig arra kell nézni, amerre megyünk. Itt vagyunk tehát Geszti Péterrel és az ő vadonatúj sorozatával. Azt beszéljük most meg így nyitásképpen, Péter, okay. Mit nevetsz már? Hát ahogy mondtad, ez a Geszti Péter új sorozata. Ezt úgy tudod mondani, mintha nem is tudom, a New York Times címlapján jelenne meg egy óriási anyag. Ez most a New York Times címlapja, úgy tetszik. Mondjuk igazad van, és ez jól is esik, hogy mondod. Igen, akkor avassuk be a nézőket és a hallgatókat, hogy mi ez az ötlet, mi ez a sorozat, és egyáltalán mi adta az alapot, az ötletet ehhez? Hát az ötlet a te fejedből pattant ki, és én visszapasszoltam neked, úgyhogy játszunk akkor ezzel az ötlettel. Ugye meghívtál a májusi műsorodba, amikor mi nagyon friss élményekkel jöttünk haza Baliról a családommal 3 hónapi nyaralás után, és beszélgettünk egy jót, azt gondolom, és nekem is nagyon jól esett, és nagyon érdekes és nagyon erőteljes visszajelzések jöttek ide a podcast csatornájára, és te magad azt mondtad, hogy szerinted érdekelni az embereket az a fajta attitűd, szemléletmód, vagy akár életvezetéssel kapcsolatos gondolatok, amelyeket akkor sikerült megosztani egymással. Igen, mindjárt ebből vissza fogunk idézni, de őszintén szólva nekem meglepetést okoztál, mégpedig azzal, hogy olyan fajta életvezetési elvekről, most ez nagy szó, így tudom, de majd fogják érteni nézők, hogy miről beszélek, meg a hallgatók, adtál itt számot, hogy én arra gondoltam, hogy ebből lehetne egy sorozat. Tehát olyan okosságokat, vedd ezt dicséretnek, ha akarod, mondtál arról, hogy szerinted hogyan érdemes élni, milyen értékrend mentén a házasságra hogyan érdemes tekinteni, hogy azt gondoltam, hogy ebből lehetne egy ilyen életviteli, nem tudom én, életigenlő sorozatot gyártani a te vezetéseddel. Voltak a verzióid? Amikor ezzel előjöttél, aha, nem voltak a verzióim, mert egyébként most tök őszintén megtisztelőnek tartom, érdekesnek tartom, egy új sztorinak tartom az életemben, amire sose gondoltam volna, hogy mi együtt fogunk dolgozni. Több okból se gondoltam rá. Egyrészt azért, mert mi azért 20-30 évvel ezelőtt nem voltunk jóban, ha úgy igen tetszik. Nem voltunk rosszban se, de én sem rajongtam. Megvallhatom itt szemtől szemben. Én is néztem, hogy tök jó, hogy meghívod a világsztárokat, de mondjam már valami vicceset, és akkor ez elmaradt, és akkor ezt a fát... nem ment. Ez nem, ez máshonnan kell. De aztán rájöttem, hogy évek alatt, hogy persze miért várjam el azt tőled, amiben esetleg én lehetek jó, hiszen különbözünk egymástól. Egyrészt. Másrészt pedig, hogy tudod, az ember főleg fiatal korában, amikor még nagyon rakkol, teker, meg akarja mutatni, megvalósítja magát, stb., akkor úgy, hogy mondjam neked, úgy küzd is dolgokért, el akar érni bizonyos dolgokat, és olyan, hát ha nagyobb az egója. Aztán, ahogy elmúlnak az évek, évtizedek, nem tudom, szerintem te is így vagy vele, hogy megváltozik az abszolút ember. Nem azért, mert megöregszik, vagy lelassul, vagy az agya helyén elkezdenek mindenféle gombák teremni, hanem azért, mert mélységében kezdi látni az életet. És már semminek nincs akkora jelentősége. Nincs akkora jelentősége, és az egyik nagy tapasztalatom az, és ez nem csak veled kapcsolatban, hanem mással kapcsolatban is, hogy sokszor nem a kortársak a legnagyobb konkurenseid. Nem attól kell valamit félteni, vagy azt kell irigyelni, aki ugyanúgy nyomul a konkurensedként, mint te, hanem az idő a legnagyobb ellenfele tulajdonképpen, illetve az, hogy esetleg kiéghetsz bizonyos dolgokban, vagy az, hogy például jön egy új generáció, aki teljesen más gondol mindenről, és aztán egyszer csak ők lesznek a legélesebb kis a fiúkban, és nem. De például téged ez bármilyen szempontból foglalkoztat? Foglalkoztat, de nem zavar, hanem természetesnek tartom. Aha.
És azt is természetesnek tartom, hogy minek utána rengeteg helyre járok előadásokat tartani, pozitív gondolkodásról, motivációról. Na, hát akkor van egy ilyen vénád. Hát ezt be beletaláltál. Tulajdonképpen én is gondolkodtam rajta az Edittel együtt, hogy valamikor lehet, hogy kéne csinálni, Edit a feleségem, hogy kéne csinálni valami sorozatot, csak nem vettük magunknak még a fáradtságot, mert annyi minden mással is foglalkoztunk, és amikor bele trafáltál ebbe, akkor tulajdonképpen ez jókor jött. Mint hogy szerintem a velem készített interjúd is akkor találta el az embereket, amikor nagyon sokan traumának élték meg az áprilisi választások eredményét. És hogy valahogy talán az a fajta pozitivitás, ami árat abból a fajta beszélgetésünkből, amit most is nagyon erőteljesen szeretnék majd képviselni ebben a sorozatban, azért is lesz Geszti Plusz a címe. Ez a címe, hogy Geszti Plusz. Geszti Plusz podcast, hogy a plusz a pozitivitás jele, a pozitív gondolkodás, a nyitott gondolkodás, az elfogadásnak a fontossága, az, amit szeretnék megjeleníteni itt. Azt néztem egyébként, és ez már egy kicsit branding kérdés, hogy van egy Friderikusz podcast csatorna, hogyha azon megjelenik egy olyan, nem tudom én, cím, hogy Lélekbúvár Geszti Péterrel, vagy nem, az olyan, nem tudom, olyan furán néz ki, és akkor ugye marad az, hogy az emberek sértik, hogy mi van most a Friderikusznál egy lélegű, és ha az van, hogy Friderikusz podcast, és akkor megjelenik a Geszti podcast, vagy Geszti Plusz podcast, akkor érteni fogják, hogy aha, bejött a Geszti ide ebbe a projektbe, és én nem azt gondolom, hogy én alád jöttem be, mert ugye ez is majd egy aki ego kérdést csinál egy ilyen dologból, azt gondolom, hogy miért kell nekem a Friderikuszhoz elmenni. Ez a múlté, ez a gondolkodás. Én is bennem. Azt gondolom, hogy nagyon a múlté. Nagyon nézzék a múlté. Azt, amit látni lehet, és semmit ne gondoljanak mögé. Én ilyen egyszerűen igen, csak azok tudnak így gondolkodni, akik már elég sikeresek ahhoz, hogy nem egómecsként tartanak számon egy ilyen lehetőséget, és nem azt keresik benne, hogy a másik mit nyer vele, hanem azt, hogy én, nekem mi lesz a jó benne. Sőt, nekem van egy nagyon fontos elvem, ez nagyon régóta megvan. Én mindig azt keresem, hogy az én személyes érdekeimet hogy tudom úgy teljesíteni, elérni, hogy ne ár csak a közösségnek, amihez tartozom, és hogy próbáljak figyelemmel lenni mások érdekeire is. Ugye ez nem is empátia kérdése, valahogy azt gondolom, hogy ez a tisztességes boldogulásnak az egyik olyan eszméje, amit egyre nehezebb betartani, de egyáltalán nem lehetetlen. Ez egy szándék kérdése. Akkor megmutatom a motivum sorozatot, ami engem eljuttatott a végső elhatározásig, hogy fölkérjelek téged erre a mi csatornánkon működő új sorozatra, hogy a május interjúból bizonyos részleteket idézzünk vissza, hogy a nézők is együtt emlékezzenek, vagy aki nem látta, lássa ezt először. Bármilyen fordulatokat hozott az elmúlt másfél évtized, nem szabad senki és semmi kedvéért föláldozni azt, akik vagyunk. Amilyen jellemem van, amilyen adottságaim vannak, azt nem áldozhatom be annak az oltárán, hogy állandóan panaszkodok és elégedetlen vagyok, mert különben elszáll a maradék tehetségem, és ha volt nekem ilyen valaha egyáltalán. Ha úgy kezd föl, hogy rosszul van összerakva a világ, ha úgy kezd föl, hogy ez elviselhetetlen, akkor ez annyi energiát viszel belőled, hogy nem marad igazából az alkotó életednek elég manna. Én nagyon hiszek abban, ami történelmi tapasztalat is, hogy van ez az a kifejezés, ami most elsőre tudom, ilyen patetikus lesz, hogy pozitív gondolkodás. Én, mikor még nem is olvastam erről, akkor is valahogy véletlenül engem így szeret össze genetikailag az élet, vagy a szüleim. Ezért nagyon hálás vagyok nekik egyébként. És valószínűleg azért is alakulhatott ki bennem, mert engem annyira szerettek gyerekkoromban. Apám, anyám, nagymamám, a nővérem, mindenki, hogy én kaptam egy érzelmi sérthetetlenséget. A mai napig velem van. És amikor elkezdtem ebben az egész média, meg zene, meg egyéb dolgokban működni, mint Hályok Kovács, ahogy te is úgy kezdted, mindannyian így kezdjük, csak utána megtanuljuk. Akkor leszel profi, amikor ezt megtanulod. Akkor igazából ez a fajta szeretet, amit én kaptam a szüleimtől, meg a családomtól, ez engem fölbátorított. Engem ez merészített, hogy belevágunk. Hát ha valami nem sikerül, akkor legfeljebb majd hazamegyünk, és megsimogatják a fejemet, és azt mondják, hogy kisem, ezt elszúrtad, nem baj, majd holnap jobban megy. Milyen bölcs lettél, mire megöregedtél, Péter? Igen, de fura, hogy fölcsaptad ezt a lexikont most itt az óra mellett. Nézd, én azt gondolom, hogy az emberek nagy része rabosítja a saját egóját. Ha úgy tetszik, bezárja magát valamibe. Aki volt korábban, pár évtized ezelőtt, vagy aki valami trauma miatt
tulajdonképpen nem ismeri fel, hogy ő hol tarthatna most. És azt gondolom, hogy ez a sorozat, ez a Geszti Plus podcast, ahogy most közösen végül is megállapodtunk, hogy ez legyen a neve, ez talán segíthet az embereknek ilyesmiben. Mert nem mindig is volt egy szándék, hogy adni kéne az embereknek. Az egész életemben mindig ezt kerestem. Teljesen mindegy, hogy dalszöveget írtam, vagy nem tudom, kampányt készítettem, vagy nemzeti vágtát szerveztem. Másrészt valami olyan dolog tért vissza az életembe a te felkéréseddel, amire már nem számítottam. Tehát nem gondoltam, hogy nekem egy médiumban rendszeresen jelen kéne lenni, mert már elszoktam. De mert úgy tartott, hogy tévéműsorokban te alapvetően megbuktál? Hát, mint műsorvezető, én nekem nem sikerült a kereskedelmi médiában megtalálni a helyemet, de te tudod, hogy miért nem. Azért, mert ha van egy erős személyiséged, akkor nehezen viseled el azt, hogy neked másokhoz kell alkalmazkodnod a műsorkészítés során, mert ilyen úgynevezett formátumok léteznek, és akkor te igazából hol van a te személyiséged, amitől érdekes egy műsor. De a bölcsülésedet minek tulajdonítod? Tehát, hogy visszatérjünk az eredeti csapás irányhoz, szóval, hogy bölcsülsz, az kétségtelen itt a bizonyíték, amit most bejátszottunk, hogy ezt a korral magyarázott pusztán, mert nekem van erre egy válaszom, én mondjuk a feleségeddel Edittellek. Igen, de ez leegyszerűsített ezt egy kicsikét. Nem hiszem, hogy leegyszerűsítettem. Én azóta látlak így keretbe ágyazva téged, igen, mióta ő van. Látod. Nem, mióta ő van, az addig olyan szertelen voltál. Lehet, olyan, hogy nyilván az ezen szabályozható figura. Én mindig azt gondolom, hogy olyan leszel, akivel élsz. Nem csak olyan leszel, amit eszel, meg amit fogyasztasz, meg olvasol, hanem akivel együtt élsz. És nyilván az Edith, aki egyébként totálisan eltérő személyiség sok mindenben, mint amilyen én vagyok, ő valamilyenné formált engem, mint ahogy én valamilyenné formáltam őt. De magadon egyébként őt. Tetten éred a változásokat, vagy csak én beszélek? Nem, de fura dolog, mert azt hiszem, ez attól van, hogy ma már nem akarok állandóan vicces lenni. Ugye régen ez egy ilyen, valahogy egy ilyen, nem tudom, belső ilyen igény volt, vagy nem tudom én, és azt gondolom, hogy ma már ennek nem akarok megfelelni. Én azt gondolom, régen is sokkal többet gondoltam a világról, csak valószínűleg elnyomta ez a szereplési vágy, meg ez a fajta kényszeres poénkodás, amit egyébként olyan sokan olvastak a fejemre. És lehet, hogy igazuk volt. Erre mondom azt, hogyha ma visszanézem egykori műsoraimat, azért nagy kokit le tudnék kenni egy-két helyen, mert azért van egy-két ordas úr. Ilyen önkritikus is vagy magaddal. Muszáj, hogy az legyen. Hát itt kezdődik az önkép, ugye? Egyrészt ez. A másik pedig, hogy azért adtam azt az alcímet ennek a műsornak, hogy a szabadság bennünk lakik, mert én ezt megtapasztaltam. Van egy ilyen alcím, ezt nem tudtam még idáig. Hát akkor a szabadság most, bennünk tudod, lakik, igen. Hogy Geszti Plus podcast, a szabadság bennünk lakik. Mert ugye ez a gondolatnak a másik része, amit az előbb mondtam, hogy ha becsukjuk magunkat, nem járunk jól, becsuk minket a világ, becsuk minket az ország, sok minden becsuk minket olyan helyzetekben, amikben nem érezzük jól magunkat, amelyekben nem is vagyunk önmagunk. De ha még magunkat se ismerjük eléggé, és nem tudjuk kitágítani valahogy a tudatunkat arra, hogy azok lehessünk, akik szeretnénk, még nagyon nehéz helyzetekben is, akkor nem lesz jó világunk. És én azt gondolom, hogy inkább beszélgetni szeretnék emberekkel erről, akiket ide meghívunk, és nem pedig kérdezgetni akarom őket, hanem lehet, hogy én is rengeteget fogok ebből tanulni. Tehát az lesz az alapállásod, amit én egyébként nagyon helyeslek, hogy lesznek itt szakemberek, meg lesznek konkrét példák, konkrét történetek ismert és kevésbé ismert emberekkel, de te egy ilyen rezonőrként oda teszed mindig a magadét, a saját tapasztalatodat, a saját gondolatodat? Ez lenne a cél, ha már tényleg meghívtál, és erre hivatkozással, hogy tetszett, amit mondtam. Egy kicsit úgy tekintem ezt a tevékenységemet is, mint amikor dalokat írok. Abazokban ugyanígy meg tudom osztani a gondolatokat. 1992-ben tudod, mit írtam? A tükör előtt állok, és iszonyú a látvány, csak bámulok, mint egy ma született hátrány. Na mi a gond? Na mondd, mi a gond? Valaki mondja meg, hogy ki vagyok, és pont. Ez 30 évvel ezelőtt született. Ugye nem adom fel címre. Azóta is keresed rá választ. Azt gondolom, hogy én már majdnem teljesen megtaláltam rá a választ, viszont abban talán tudok másoknak segíteni, hogy ők is megtalálják a választ. A sorozatot, ugye ez durván 10 részes lesz, milyen tematika köré épített, tehát milyen témák lesznek? Hát alapvetően azt fogjuk keresni, hogy hogyan formálhatjuk a személyiségünket, kik vagyunk mi magunk, hogyan tudunk változtatni a személyiségünkön keresztül az életünkön, hogyha leragadtunk valamiben. Igaz-e az, hogy olyan sémákat ismételgetünk magunknak, amelyeket a szüleink súgnak a fülünkbe, és ezektől sokszor meg kéne szabadulni, és valamikor meg nagyon is ragaszkodni kell hozzá. Hol találjuk meg az emberi élet egyensúlyát, ami lehetővé teszi azt, hogy legalább egy rövid ideig, vagy akár hosszabb ideig is boldogok, vagy boldogabbak lehessünk, mint amilyennek érezzük magunkat. Ilyesmit keresek, de lesz olyan téma is, amikor arról fogunk beszélni, hogy hogyan lehet valaki gazdaggá. És olyan érdekes embereket hívok meg, akikről tudom, hogy kifejezetten gazdagnak számítanak, sikeres üzletemberek, és azt gondolom, hogy tiszteletre méltó is, hogy megküzdöttek a vagyonukért. Tehát nem feltétlenül a mai NER lovagokat. Nem egyáltalán a példázatai. Nem, azt hiszem, ők amúgy állnának velem szóba, és ez kölcsönös. És még annyit mondjunk el a nézőknek, hogy váltott heteken leszünk, tehát egyik
még héten a te Geszti Pluszod lesz, csütörtök este 8 órakor premierben föltéve a YouTube csatornánkra, illetve a Facebookra és meg a többi felületre, illetve hangzóanyagként is, következő csütörtökön este 8-kor meg az én szokásos podcastom. Így fogjuk egymást váltani legalább 10 héten keresztül. Hozzáteszem, mikor én először itt voltam nálad, a legelső adásodon, emlékszel, azt mondtam neked, hogy milyen jó, mert szükség lenne egy közszolgálati médiára, ami valahogy segít az embereknek, tájékoztatja őket. Kezdődött a Friderikus podcast. És valahogy egy kicsit úgy tekintettem most ezt a meghívást, hogy, most már kezdesz úgy csinálni, mintha egy... Ez most profi offline, ne? Most nem akartam ilyen személyiséget mondani, hogy mintha ez offline televízió lenne. Tehát magyarul, hogy miért ne lehetne a Friderikus csatornára egyre több tartalmat fölrakni, tök megtisztel, hogy én vagyok az első, akire gondoltál, remélem, hogy ennek meg fog tudni felelni, és, ez egy tök jó gondolkodás. Annyit akarok még kérdezni, és ez a záró kérdésem, mielőtt jön a főcím, és beindul a sorozat, hogy te korszerű módon tegeződni fogsz, vagy követed az a korszerű? Haladó hagyományokat, itt mindenképpen YouTube-on mindenki tegeződik. Én az elején megpróbáltam és becsődöltem vele, visszatértem a saját hagyományom, és magázódom. De ez most halandó hagyomány az én szempontomból nézve. Én most megpróbálok tegeződni, indokom is van rá. Lehet, hogy sokan nem fognak vele egyetérteni. Nem azért, mert egy ilyen kényszeres igazodás van bennem, én is boomer vagyok, és jaj, milyen fiatalosnak kell látszani, hanem azért, mert azt gondolom, hogy ha lelki dolgokról beszélünk, és otthon vagy az autóban valaki ezt hallgatni fogja, szeretném, ha közel tudnánk egymáshoz kerülni, nem csak az itt ülő riportalannyal vagy a beszélgető társal, hanem azzal is, aki hallgatja ezt, és valahogy úgy beszélgetni, mintha osztálytársak lennénk. Akkor átadom a helyet. Ez nem lesz hihetetlen, ez média történelmi pillanat. Átadom, és miután a főcím lemegy, már a sorozat első részéről fogunk beszélgetni, mert ez keretjáték lesz, hogy mindig az elején én kérdezlek, ugye így téged. Van. Ez fontos, adott, hogy azért te itt leszel. Az adott rész. A csapos közbeszól, nem mondták csak, hogy régen. Itt leszek, hát ugye minden műsor elején én foglak kérdezni az adott problémáról, amit aznap megbeszélsz, a végén aztán az összesítésedet, vagy a következtetések levonását szintén megkérdezem, de ott fogok ülni, én leszek a képvágó. A csapos közbeszól, mert lesz egy mikrofonom is. Nekem ez nagyon valami tetszik. Olyan hangzik el, amit azt gondolom, hogy fontos, de te elfelejtettél ki. De látod, ez nekem tetszik, igen. És ebből én nem csak ilyen, hogy úristen, feszüljünk rá, hogy a Friderikus mit fog még kérdezni, ami nekem nem jutott eszembe, hanem tökre érdekel is, hogy mi az, ami neked tök más szempontból gondolkoz, mint én, és mi az, ami ez még hozzá tud adni akár egy-egy epizódban. Úgyhogy... Na akkor jöhet a főcím, és akkor helycsere. Folytassuk akkor a már nyitó podcast témájával, ki vagyok én. Ugye ezt tűztük ki első témaként. Miért éppen ezt? Miért látod ezt tisztázandónak, vagy megbeszélendőnek? Hát hadd kezdjem a választ egy ókori bölcsességgel, ami úgy szólt, hogy mutass egy fix pontot a világban, és én kifordítom akkor az egész világot. Ugye ez Archimédésznek volt a mondása. Jó régi bölcsesség egyébként, de szerintem nagyon igaz. Azért innen indulok, mert azt gondolom, hogy ebben a tényleg totálisan bizonytalan, kaotikus világban járvány, infláció, háború, a gyűlölet, amiben sokszor élünk, ebben az emberek nem fognak találni kapaszkodókat, ha nem találják meg önmagukat bennük. Tehát azt gondolom, hogy milyen jó lenne, hogyha a saját egónk, a saját tudatunk, a saját személyiségünk egy fix dolog lenne, hiszen minden mozog körülöttünk. És azért gondoltam, hogy először ezzel kéne kezdeni, hogy bele tudjunk kapaszkodni önmagunkba. Milyen tényezők alakítják úgy a viselkedésünket, meg a sorsunkat, hogy eljussunk önmagunkig? Ugyanis én ezt nem tartom annyira evidenciának, hogy az ember önmagába elhatározásból bele tud látni. Neked van erre bármiféle recepted? Az receptnek nem mondanám, talán inkább részeket tudok mondani, mit láttam eddig az életemben. Egyrészt az, hogy tudom, hogy a gyerekkor, a szülői háttér alapvetően meghatározó. Biztos vagyok abban is, hogy a genetika is, valamint az, hogy a szüleik minket nevelnek, ahogy szeretnek minket, hogy vártak minket, vagy egy nem várt gyerek voltunk, ezek mind iszonyatosan fontosak. A saját életemben ezt láttam. Nekem sokáig, hosszú évekig lelkiismeretfordulásom volt azért, mert volt egy nővérem, akit Mártának hívtak, és ő 11 éve korábban született az első házasságából anyámnak, és az ő élete az én életemnek a totális fordítottja volt. Tehát olyan volt, mintha én a mennyországba jutottam volna a család akkori állapota miatt, ő pedig a pokolba, mert ő egy nem várt gyerek volt, nehéz időszakban érkezett, ott hagyta az édesapja, és az én apukám, ugye a második házasságból születtem én az édesanyám életében, az én apukám pedig nem lett jóban ezzel a kislánnyal. És onnantól kezdve
Csak a nagymama maradt. Csak ő szerette őt. Igazából, persze anyukám is szerette, de ő már nyilván elkezdett alkalmazkodni az új férjhez. És amit ő nem kapott meg, azt én megkaptam. És az életünk az tényleg, tehát föld és menny, pokol és menny. Ez nagyon ezzel eltér. Most mit állítasz? Szeretném tudni, hogy mire mondtad ezt például. Azt, hogy mennyire meghatároz minket a születésünk körülménye, a család, ahova érkezünk, hogy amilyen genetikával jövünk, az például lehet, hogy a nagyszüleink vagy a dédszüleinkből kap erősítést, és a szüleink nem is tudnak velünk mit kezdeni például. De arra mi a válaszod? Mit jelent az, hogy megismerni magunkat? Hogy lehet ebben beljebb jutni? Hogy lehet ebben beljebb haladni? Hát úgy, hogy megnézzük azt, hogy az eddig életünk során mi az, ami boldoggá tett minket, és mi az, ami nem. Mi az, ami sikerült, és mi az, ami nem. És főleg úgy, hogy megpróbálunk nem séma válaszokat adni, hanem tök őszintén szembenézni azzal, hogy mi miért sikerült, és mi miért nem. De te ilyen tudatosan élted az életed? Muszáj, igen. Folyamatosan hány éves korodtól figyeltél föl önmagadra, és követted önmagad cselekedeteit ilyen analízis szintjén? Hát erre nehéz válaszolom, de szerintem a 30-as éveim elején. Ebben sokat segített, hogy a repülőket az 30 éves koromban fejeztük be, és ugye fölmászni egy óriás csúcsra, és onnan utána a saját jó szándékodból lejönni, utána rengeteg kérdést tett fel az életbe, hogy lehet újra megismételni ezt a sikert, mitől állt ez össze? Fontos ez igazából, vagy más fontos? Hozzáteszem, hogy az első 20 évét az életemnek, mármint ugye a rendszerváltás után, azt olyan tempóba szaladtam végig, egyébként, hogy te is rohantál a karrierben, a sikerekben, egyik feladat a másik után jött, és ha nem jött, akkor csináltál magadnak, hogy nem is volt idő mindig gondolkodni ezeken a dolgokon. De nekünk ez nem okozott problémát, mert minket elfoglalt a munka, elfoglalt a siker, de egy csomó ember számára az nem adatik meg, hogy nekik ne késő jöjjön a felismerés, ezért el kell kezdeni tudatosan figyelni magadat. Szerintem egy jó dráma, egy jó film is rá tud mutatni olyan élethelyzetekre, ahol el tudsz gondolkodni azon, hogy neked volt ilyen? Volt ilyen, ami meghatározó volt az önfelismerésedben? Akár könyv, akár film, akár színházi hatás? Sok ilyen volt. Tulajdonképpen egy idő után elkezdtem nyilván mindegyik filmet, előadást és könyvet így figyelni. Ugye Vámos mondta nekem egyszer azt, hogy ugye Vámos Miklós, az író, hogy ahány könyvet elolvasol, annyi életed lehetsz. Nekem ez egy fő központi téma az életemben, mindig azt hiszem, hogy mitől méltó végigélni egy életet? Hol van a méltányosság, ami miatt azt mondhatod, hogy jó az életem? Vagy bele vagy szorulva tényleg a sárga csekkeknek és a hétköznapi gyűrődésnek a világába pusztán? És hogy ugye van egy ilyen dalszöveg részletem, hogy az élethez nem elég életben lenni. Ahhoz, hogy azt érezzük, hogy van valami küldetésünk, hogy van valami értelme a létezésünknek, ahhoz szerintem az embernek meg kell kapargatni egy csomó olyan dolgot, ami messze túlmutat azon, hogy eszünk, iszunk, emésztünk, alszunk, szeretkezünk, nem tudom én, utazzunk, stb., hogy e fölött keresed az emberi lényeget. És szerintem az emberi lényeg az igazából ott fejeződik ki, hogy mit teszel, mit raksz hozzá a világhoz, és ennek a helyét keresed. Mondjuk nekem dalszövegíróként ilyen értelemben könnyebb volt, mert érzelmeket megfogalmazni, amiket a zene vezényel kvázi, hiszen én úgy írok dalszöveget, hogy először a zene jön, és ahhoz írom a dalszöveget. Ott le kell nyúlni magadba. Ott, ha nem teszed, akkor nem lesznek jók a dalszövegeid, és ezért szoktam mondani, hogy sokszor a régi dalszövegeimben például azt fedezem föl, hogy nem elég őszinte, nem is rólam szól tulajdonképpen, és ezért nem igaz. Igen? Igen. Mondj egy példát arra, amit nem tartasz jónak, de a te szerzeményed. Az első emeletnek rengeteg dalszöveget írtam. És sőt, egy ideig az is nehézség volt, hogy ugye nem csak dalszövegeket írtam, hanem elkezdtem reklámszövegeket is írni. És egy ideig a kettő szinte ugyanazt jelentette számomra, miközben teljesen más világ. A reklámszövegeknek azoknak mindig célja van, eladjanak valamit, lehetőleg látványosan, szellemesen, frappírozva. Ez hát rányomta a bélyegét a dalszövegeimre is, mert fiatal korban ebben nem voltam tudatos még. Hosszú időnek kellett eltelni, tulajdonképpen a repülő környékén és a jazz meg az környékén jutottam el oda, hogy ezt teljesen külön válasszam. És rájöttem, hogy nincs másról jogom dalszöveget írni, mint magamról. Tehát tévedtem 15 évvel korábban, amikor azt gondoltam, hogy bármiről lehet dalszövege. Nem lehet, kizárólag magadról. Az lesz jó, az lesz valódi. Készültél már a szakembernek feltenni olyan kérdéseket, amelyek benned még kételyként fogalmazódnak meg? Várok megerősítéseket bizonyos dolgokra, amelyek kicsit talán teoretikusak, vagy lehet, hogy pont azért tévedek velük kapcsolatban, mert nagyon magamból indulok ki, és nem látom a trendeket, hanem csak a saját egyéni sorsomat. Ugyanakkor szeretnék arra is figyelemmel lenni, hogy ne az én pszichoanalízisem legyen ez, hanem olyan általános érvényű dolgokat is meg tudjunk érinteni, amelyek a nézők számára sokat jelenthetnek.
Rendben van, akkor én most eltűnök, átülök a irányító pulthoz, úgy értem, hogy a képvágói pulthoz, és akkor jön a szakember, és kezdődik a Mára Szent műsor, ki vagyok én. És akkor már is megtörtént a helycsere. A téma szakértőjéhez fordulok, dr. Kádár Anni Mária, ismert és elismert pszichológus, tréner, egyetemi oktató, ez nagyon, nagyon hivatalosan hangzik, és hogy itt ülsz velem szembe, egy nagyon kedves és életvidám nőt látok, örülök, hogy találkozunk újra személyesen. Hadd kezdjek valamivel, amit az egyik írásodból loptam, és nekem nagyon tetszik, egy nagyon kegyetlen mondat. Ugye Eric Burney, a pozitív pszichológia egyik megteremtője, akit te is idézel az egyik ilyen írásban, azt mondta, hogy minden gyermek hercegnek és hercegnőnek születik, amíg a szülei nem változtatják őket békává. Azért ragadt meg bennem, mert már régebben is azt figyeltem meg, hogy körülöttem sok ember, akit kedvelek, de látom, hogy küzd bizonyos dolgokkal felnőtt korában, az elszenvedte azt, hogy tulajdonképpen a szülei ártottak neki a legtöbbet a legjobb szándékkal. Tehát nem arról van szó, hogy nem tudom én, elhidegítették maguktól, vagy hogy rontán bántak velük, vagy abúzus érte őket, hanem a téves nevelési elvek miatt, vagy a rosszul sikerült kapcsolatok miatt, ami kialakult valahogy, amikor egy gyermek érkezik egy családba, valahogy azt a terhet, azt végigvitték az életükben. És amikor arra keresjük most a választ, hogy ki vagyok én, akkor talán érdemes ezzel kezdeni, ugye, hogy azt a bizonyos sorskönyvet, amit nagyon sokan emlegetnek, hogy az életünkben sokáig azt a sorsot visszük magunkkal, tulajdonképpen amit a szüleink a fülünkbe sugdostak, vagy amilyen impulzusok először értek minket gyerekkorunkban, hogy ezt hogy írhatjuk át, ha erre szükség van. Erről szeretnék veled beszélgetni. Szóval, hogy ez a békává változtatás, ez van? Van is, meg nincs is, igazából ezt mondanám, mert hogy kapunk egy sorskönyvet természetesen, mert hogy gyerekként ugye vannak igényeink, vannak gyerekkori szükségleteink, azt, hogy biztonságosan kötődjünk, hogy ki tudjuk fejezni az érzéseinket, az igényeinket, hogy a spontaneitás, a játékosság, a kreativitás ott legyen az életünkben, meg hogy valahogy ezt az érzelmi önszabályozást is valahogyan tudjuk kezelni. És hát a szüleink csak elég jó szülők tudnak lenni. Tehát ezt végül is nem tehetünk szemrehányást, hogy most miért így neveltek, és miért úgy neveltek. Szerintem ezt minden szülő megtapasztalja. Még mielőtt megszülettek volna a gyerekei, volt 6 elméletük a gyereknevelésről, aztán utána lett 6 gyerekük, és nem maradt egy elméletük sem. Én azt szoktam mondani, hogy gyereknevelési elvekkel is úgy vagyunk, mint a hasmenéssel, hogy tartjuk, ameddig tartjuk, aztán csak elengedjük. Aztán rájövünk, hogy ömlik az egész. És ez jó, hogy elengedjük, mert hogy ugye vannak sémáink, tehát hogy minden gyerek, és minden felnőtt, amikor gyerek volt, kialakít különböző sémákat a világról. Annak alapján, amiket valóban duruzsolnak a szüleink a fülünkbe. Vagy ami fizikailag érinti őket, nem? Hát én nálunk ez egy legenda a családban, az anyám büszkén meséli, hogy amikor én szoptatós kisgyermek voltam, akkor éppen nagyon nagy divat volt Magyarországon egy amerikai pszichológus könyve, a Dr. Spock, igen, aki nem azonos a Star Trek űrhajó orvosával, hanem ez egy másik amerikai csúcsfej volt, aki azt írta, hogy amikor a gyerek üvölt, akkor nem szabad állandóan magunkhoz emelni, hanem csak bizonyos időpontokban rendszerességre kell a gyereket szoktatni, és itt csak a probléma az, hogy én akkor még 5-6 hónaposan nem olvastam Spock könyvét, ezért nem tudtam, hogy nekem rendesen kéne viselkedni csecsemőként, és szegény anyám próbált megfelelni a kor divatos pszichológiai tanácsadásának, és ez egy ideig ezt csinálta. De aztán, amikor az apám a harmadik héten sem tudott aludni hajnali 3-kor, akkor azt mondja, nem kéne mégis ezt a gyereket fölvenni, mert olyan néhány szegény. Aztán anyám rácsapott a dodóra, és akkor végre valószínűleg megnyugvást szerezhettem, mint kisgyermek, és nem ért engem több ilyen típusú trauma, hogy még enni se adnak ezek a szemetek, akiknek ugye a gyereke lettem. Ez most viccesen hangzik, de tulajdonképpen igen, itt egy fontos dolog eldőlt, ugye? Igen. És hogy sajnos ezek a régi rossz gyereknevelési elvek még mai napig is tartják magukat, hiszen hányszor halljuk, hogy nevet fel, mert felkaptatód, és hogy a világ az egy kegyetlen hely, és ezt neki meg kell szokni 0-1 évesen. Tehát, hogy mindig érdemes ezeket megkérdőjelezni, és mennyire jó volt, amikor a szülők mégiscsak azt mondták, hogy hát ott van az a gyerek, aki kommunikál a világgal, aki segítséget kér, aki kiszolgáltatott. És ő tényleg ez az Ericksoni elméletben, ez a 0-1 év, ez az ősbizalom versus ősbizalmatlanság. Már ott megalapozódik, hogy mi az, amit én gondolok a világról. A világ egy jó hely, ahova érdemes volt megszületni, ahol figyelnek rám, ahol tényleg kielégítik a szükségleteimet, ahol megnyugtatnak,
mert hogy az sem mindegy, hogy akkor a sírásra evés választ kapok, aha, mert hogy van, amikor azért sírok, mert szomorú vagyok, vagy egyszerűen unatkozom, vagy nagyon sok minden lehet, vagy kétségbe vagyok esve valamiért. Vagy a világ egy olyan hely, ahol nem érdemes segítséget kérni. És van egy nagyon érdekes kísérlet, meg is nézték, hogy ugye azok a gyerekek, akik elhallgatnak, hogy velük mi van, tehát sírnak. Bármint a csecsemőkorukban elhallgatnak. Igen, csecsemőkorukban sírnak, és egyszer csak elhallgatnak, és azt mondják, hogy hát igen, akkor bevált ez a jó kis gyereknevelés élv, mert ezt így kell csinálni, csak hogy a stresszhormon szint az ugyanakkora marad. Tehát a gyerek végülis nem nyugszik meg, hanem egy dolgot tanul meg, hogy itt nem érdemes segítséget kérni, mert nem fog senki jönni segítséget adni. És akkor ő lesz a magányos, frusztrált felnőtt? Nem automatikusan? Igen, nem automatikusan, mert szerencsére ez a jó az egész fejlődés lélektanban, hogy mindig vannak pontok, amikor én átírhatom ezeket a mintákat. Persze kisgyermekkorban azért még kiszolgáltatott vagyok, mert egyszerűen ugye ott vagyok a családi rendszerben, és nagyon sokszor lehet látni, hogy a családban ugye a gyerek az nagyon sokszor a működés zavarnak a tünete, tehát mindig jelez a gyerek, hogy ott valami gond van. A gyerek az nagy teher is tud lenni egy családban, és ha már teherként érkezik, akkor viszont ott nagyon nehéz gyerekkor és felnőttkor jön, nem? Ez a szüleink története, vagy ez már a mi történetünk? Nem csak a szüleinké, hanem a nagyszüleink és a dédszüleinké. Tehát, hogyha belegondolsz, akkor végül is a mi élettörténetünk már akkor megkezdődik, amikor nem csak amikor megfogantatás kapcsán, hanem amikor az édesanyánk meg az édesapánk szerelmesek lesznek egymásban. Aztán amikor a nagyszüleink szerelmesek lettek egymásban, meg a dédszüleink, ez is érdemes akár visszakeresni a szerelmi történeteket a családban, ki hogy találkozott, kit hogy vártak, kinek hogy választották ki a keresztnevét. Egyáltalán az mennyiben számít? Hát nagyon számít. Abban is benne van minden, hogy egyáltalán ki akarta neked azt a nevet adni. Az a névőt kire emlékezteti? Miért pont? Miért? Valami hagyományt vagy értékrendet követ? Persze. Vagy miért mindenki Mária, mondjuk a női felmenők közül a családban? Miért pont az Anna Mária nevet kaptam én erre, és van ugye egy történet, hogy én miért kaptam? Hát nagyon sokáig kerestem, a édesapám azt mondta, hogy egy sízőnő, aki abban az évben bajnok volt, és nem elég, hogy jól sízett, még jól is nézett ki, és akkor valami Anna Mária Rosenstein 75-ben. Így lettél te. Igen, róla kaptam a nevemet, mert hogy édesanyám nem ezt akarta. Ki a domináns a családban? Aha. Ki az, aki elmondja, na most ez lesz a neve? Visszatérve az egészhez, igen, hogy mennyire kell ismernünk a felmenőink történetét ahhoz, hogy tudjunk válaszolni arra, hogy miért vagyunk ilyenek, amilyenek vagyunk. Gondolok arra, hogy milyen genetikai állományt hoztunk, és főleg gondolok arra, hogy mi a családi történetünk, amit mi folytatunk, vagy mindent elkövetünk, hogy ne folytassuk. Erről is rengeteg kutatás van, hogy az a gyerek, aki jobban ismeri a családjának a történetét, és ezt ugye elmesélésből tudjuk megismerni kezdetben, annál magasabb az önbecsülése, és annál jobb a rugalmas alkalmazkodó képessége. És ezt egy olyan kutatás alapján nézték meg, amikor Robin Fius meg Marshall Duke bementek 50 amerikai családba, és megnézték, hogy miről beszélgetnek a családok ebédidőben, vacsoraidőben, és utána feltettek a gyerekeknek egy 20 kérdésből álló sorozatot, ilyen kérdésekkel, hogy tudod-e, hogy hol ismerkedtek meg a szüleid, hogyan választották ki a te keresztnevedet, hova járt a nagyapád iskolába. Tehát mind olyan kérdés, amire tényleg a gyerek nem volt ahonnan tudja a választ, csak hogyha ezt hallotta a családi sztorikból. És kiderül, hogy tényleg magasabb az önbecsülés. Aztán 2001 év elején történik ez a kutatás, és 2001. szeptember 11-én, amikor összedülnek az ikertornyok, bemennek megint ugyanazokba a családokba, és megnézik, hogy melyik gyerek regenerálódik a legkönnyebben, és megint ugyanazt az eredményt találták, hogy az a gyerek, aki többet tud a saját családja történetéről, neki jóval magasabb a rezilienciája, rugalmas alkalmazkodó képessége. És amikor a jelenség mögé néznek, akkor azt látják, hogy az egész mögött nem húzódik meg más, mint amit mi intergenerációs énnek nevezünk, vagyis nem csak én vagyok a nagyvilágban, hanem ott van mögöttem egy történet. Most nálunk érdekes, hogy például az én édesapám és az édesanyám mindig azt szoktam mondani, hogy tűz és víz volt. Tehát két ennyire különböző embert titkán tudtam volna egyébként ilyen viszonylag szerencsésen együtt összerakni, akik 16 évig bírták, amíg én meg viszonylag nagy lettem. Az édesapám családja az például egy ilyen értelemben egy ereszkedő narratívának számít, mert viszonylagos jó módban éltek még sokáig a Horthy rendszer során, és utána jöttek a tragédiák, a majdnem Dunába lőttek mindenkit, a társadalmi deklasszálódás, tehát a lesüllyedés, a kis vagyonvesztés, és utána emlékszem, hogy
nagyon pici voltam még, amikor valami nyomorult zöldséges boltban dolgoztak, aztán a nagypapám ruhatáros lett abban a szállodában, ahol korábban vendég volt. És hogy ugyanakkor az édesanyám oldaláról pedig egy emelkedő narratíva jött, mert iszonyatos szegénységből jöttek, és a nagymamám, az anyanyagyanyám varrónő volt, és emlékszem, az anyukám hányszor elmondta nekem azt, hogy mennyire utálta a Horthy korszakot, mert kezet kellett csókolni a nagymamám klienseinek, akik ruhát varrattak, és hogy annyira szegények voltak, hogy hús se volt nagyon az asztalon. Ehhez képest aztán a kommunizmus utálta, az már felnőttként látta, hogy milyen soksüklő elvtársak vezetik az országot, de hogy ez a két narratíva fura módon például bennem egy olyan világképet hozott létre, hogy megtanulom értékelni azt, ami van jelen pillanatban, és nem gondolkodom arról, hogy a világ igazságos-e vagy nem, mert valószínűleg nem az, de nem is ezt kell benne keresni. Mert láttam egy ilyen sorsot, és láttam egy olyan sorsot a szüleim és a nagyszüleim életében. És minél több ilyen típusú életmesét hallgat a gyerek, annál jobb megküzdési stratégiái lesznek, mert amúgy a kutatók nagymama meséinek szokták nevezni azokat a történeteket, amiket valóban a nagymamák mesélnek a legtöbbször. Például, amikor a gyerek mondjuk nem szereti a paradicsomlevest, akkor a nagymama azt mondja, hát képzeld el, hogy én sem szerettem, és az történt akkor, hogy vagy gyereknek nem megy a matek, na képzeld el, hogy nagyapádnak sem ment a matek, és ettől a gyerek se nem lesz jobb matekes, se nem fogja megenni a paradicsomlevest, de olyan megnyugtató érzés, hogy már más is járt így, mégis felnőtt, és nem lett olyan nagy baj belőle. De vannak például olyan narratívák is, amikor egyszerűen bele égetnek egy gyerekbe bizonyos tiltásokat, hogy ne csináld, mert a nagyapádnak sem ment, ne csináld, mert az apád is hülye volt ebben, az viszont az nagyon sokat árt, nem? Igen, és ezek ugye sokszor a bőrünk alá égnek, hogy mi az, amit lehet, mi az, amit nem lehet. Hogy érdemes-e elindulni, érdemes kimozdulni a komfortzónából, érdemes megküzdeni, hogyha vannak nehézségek, akkor fel tudok-e állni egyáltalán, hogy kapok-e ilyen típusú történeteket, vagy azt hallom, amit te mondasz, hogy hát az apád is belebukott, a nagyapád is, a dédapád is, és szerintem te se indulj el, mert, és akkor erre kitalálunk egy történetet. Na most fiatal felnőttként viszont már van lehetőségünk ezeket felülírni. Pont hát a kamaszkor időszaka az, amikor... A lázadás, igen, a leválás. Amikor ugye szembe kell menni, lenni, igen, szembe kell menni a szülői akár értékrendszerrel, meg bármivel. Jó esetben visszatérek ugyanoda, ha az egy követendő minta. Ha meg nem, akkor tudok választani magamnak akár ellenazonosulási mintákat is, hogy na, ilyen tanár például nem akarok lenni, mint az én. Ez az ellenazonosulás. Igen, igen, tehát hogy megnézem, hogy milyen nem. Ami nem azt jelenti, hogy ezt elég kognitív szinten eldönteni, mert szerintem erre is mindenki azt szülőként mondjuk rájön. Mondjuk a kognitív az azt jelenti, hogy ilyen értelmi szinten, hogy én eldöntöm, racionálisan eldöntöm, hogy én most így fogok élni, ezeket az elveket fogom követni, aztán nagyon hamar kiderül, hogy amikor dühös vagyok, csalódott vagyok, frusztrált vagyok reggel 7-kor, az nem pont úgy megy, ahogy én eldöntöttem. És akkor kérdés az, hogy én meglátom-e magamban ezt, amit Jung ugye árnyék személyiségnek is nevez, tehát vagyis az árnyékunkat, vagyis azok az én részeink, amelyeket úgymond így letagadunk, vagy úgy el akarnánk folytani. Miért szégyeljük? Vagy... Hát mindenkiben van egy boszorkány, egy kicsi sárkány, és ez olyan nehéz elfogadni, nem? Mindenkiben van egy morcos kisgyerek, de ugyanakkor ott van a szabad, spontán, kreatív gyermeki én rész, és valahogy, mint a mesében, tehát a mesének a szereplői, azok mind ott bennünk vannak. Tehát, hogy én vagyok a kis szegény legény is, én vagyok a hétfejű sárkány is, én vagyok a kicsi hangya is, minden én vagyok. Tehát minden ott van belül. Két kérdésem van. Az egyik az, egy mondáshoz fűződik, amit azt hiszem, hogy indián mondás volt, hogy megkérdezi a kisunoka a nagypapáját, hogy nagypapa, hogy lehet az, hogy valakiből jó ember lesz, másból meg nem? És akkor azt mondja a nagypapa neki, hogy hát kisfiam, ez úgy van, hogy kisunokám, ez úgy van, hogy minden emberben lakik egy jó és egy rossz tigris. És attól függ, hogy melyiket eteted. Igen, ugye én ez a farkassal tudtam fejlődni. Vagy farkassal, igen. Igen, az indiánoknál nincs tigris, mindegy. De a lényeg az, hogy mikor döntjük el azt, hogy a személyiségünket hagyjuk a sötét zónába szaladni, vagy pedig jó emberek akarunk lenni most, hogy nagyon egyszerűen fogalmazok direkt és pontatlanul. Végül is minden helyzet egy döntés kérdése. Hát nézd meg az Imbárdó kísérleteket. Én eldönthetem, hogy jó vagyok, de amikor ott van a csoportnyomás, ott van a helyzet. Mondjuk el ezt a kísérletet. Igen, értsen. Hát amikor ugye az Imbárdó kialakít egy ilyen börtönhöz hasonló helyet, és önkénteseket toboroz, egy részét kinevezi börtönőrnek, a másik részét pedig rabnak, és
Ugye egy kéthetes kísérletet terveznek, hogy megnézzék, hogy a státusz, a csoportnyomás az mennyire befolyásolja az egyéneknek a viselkedését. Igen. És hogy igazából 6 nap után le kell állítani a kísérletet, mert hogy a börtönőrök elkezdik kínozni a társaikat. Zimbardo volt ugye a börtönigazgató, és a mostani felesége, a kutatótársa mondja azt, hogy na kész, vége. Tehát még ő sem látta, hogy mi az, amiben benne van. És vagyis, hogy az ember ilyenné válik, hogyha válhat. Igen, a csoportnyomás hatására ilyenné válhatsz, mert az is egy döntés, mindig minden helyzet egy döntés, hogy amikor mindenki igent harsog, én tudok-e nemet mondani, vagy amikor mindenki nemet mond, én ki tudok állni valamiért, hiszen minden rendszerben azért mégiscsak voltak hősök, akik akár életük árán szembe mentek különböző dolgokkal, kiálltak. De ez vajon azért van, mert ezeknek az embereknek volt egy hitük a saját igazukban, vagy mert pontos önképük volt, vagy kulturáltabbak voltak, vagy mi történt ott? Nagyon érdekes, ezt még Popper Péter mondta, hogy 40 éves kora után mindenki felelős a saját arcáért. Igen, ezt tehát, ismerem. Hogy rád ívódnak a történetek, igen. És ott vannak a mosolyráncai a szemedben, meg ugye a lefele görbülő száj, meg ez a tipikus ilyen, hogy most ki az ellenség, uh-huh. És kit kell megkeresni. Igen. Tehát rád íródik. Ökölbeszorul az arcod, igen. Vagy nyitott, és igen. Szállom a mosolyt. Tehát ez a múlthoz való viszonyulás. Akkor a jelenhez való viszonyulás az lehet jelen hedonizmus, jelen fatalizmus. Ez a hedonizmus, amiben a gyerekek élnek. Ez a carpe diem. Hogy örülök mindennek, élvezem az életet, igen. És nem foglalkozom se jövővel, sem múlttal, és az én kielégítésre törekszem, hogy minél több öröm érjen, ugye? Igen, igen. És meg a serdülő gyerekek is, sőt, még valamikor a felnőtt is ebben a perspektívában van. Én is próbálok ebben maradni ebben a verzióban. Igen, és mi a harmadik? Hát a jövőre vonatkozó? Ez még a jelenhez vonatkozóan van ez a jelen fatalizmus, ez a Már úgyis mindegy, mert. És akkor megint keresek egy bűnbakot, hogy miért mindegy, mert. Sőt, ha találok, akkor meg is erősödök benne, igen. Hogy na ugye, hát megmondtam. Ez a Magyarovai szendvics, a Szem nevű építőmunkásnak a története, aki mindig bevisz a Magyarovai szendvicset a munkahelyére, és akkor azt mondja, fene egye meg már megint Magyarovai szendvics. És akkor megkérdezik a kollégáid, de figyelj Szem, ha nem szereted a Magyarovai szendvicset, akkor miért nem mondod meg a feleségednek, hogy pakoljon valami másat. És azt mondja Szem, de hát én kenem meg minden nap a szendvicseimet. Na ez a fatalizmus, amit végül is, hát mondhatom, hogy sors. Világos. De hát felkentem magamnak, aha. Azt a jó kis szendvicset. Na és a jövőhöz való viszonyulásmód, ez a célorientált jövő, amikor nem iszok meg minden, sőt nem költök el minden pénzt. Tehát tartalékolok valamit holnapra. Uh-huh. És a hatodik viszonyulási mód, ez a transzcendentális jövő, ez a hitet jelenti, nem csak az Isten hitet, hanem azt a fajta hitet, ami ott van a mesékben, a csodákban, a varázslatban, szerendipításban való hit, ez a mindennapok csodás véletlene, ahogy a mesében is a gebéből tájtos paripa lesz, ahogy egyszer csak ott terem egy segítőtárs. Na és mit mond Zimbardo? Ahhoz, hogy én tényleg hőssé váljak a saját életembe, és ugye dönteni tudjak, ahhoz 3 dolog nagyon-nagyon fontos. Az egyik egy nagyon erős múlt pozitív beállítodás. Tehát mennyire tudtam átkeretezni a saját történeteimet. Nem tudom elfelejteni, nem tudom meg nem történté tenni, de tudok egy más perspektívából tekinteni arra, ami történt. Ez mert az le kell vonnom a múlt történéseiből egy konzekvenciát? Igen. Igen, meg akár azt is, hogy ez, amit tanultam, a tévedéseimből, a hibáimból, mert ezek a fejlődésnek az állomásai. Hát, tanulunk egyáltalán. Hát, igen. Az jut eszembe, amikor a Kressz oktatóm azt mondta, hogy figyelj, nagyon egyszerű az élet, olyan, mint a vezetést megtanulni, mindig arra kell nézni, amerre megyünk. Igen. És amikor, ugye sokan nem tudnak tolatni, csak tükörből egyáltalán nem, meg nem akarnak hátrafordulni, és akkor jöttem rá, hogy tényleg sokan próbálnak úgy tolatni, hogy nem arra néznek, amerre mennek, és ez milyen nehéz. Ez olyan, amikor valaki a folyó irányával ellentétesen akar haladni, ugye, és akkor előbb-utóbb kiderül, hogy ez, ahogy a pakisztáni taxisofőr mondta nekem New York Metsz, hogy no can go, tehát hogy ez nem fog menni. Igen, és a harmadik, ez a mérsékelt célorientált jövő, hogy azért legyenek álmaim, céljaim, vágyaim, és mint a tejszínhaba kávén, a transzcendentális jövő, tehát hogy van, hogyha van hitem, hogyha van életbátorságom elindulni, és nem folyamatosan azon gondolkodom, hogy mi lesz, ha majd belebukom, ha nem fog sikerülni, hanem egyszerűen belemegyek, és lesz, ami lesz. Még akkor sokkal is, könnyebb. Ha nem tudom, hogy amikor elindulok, igen. Akkor milyen nehézségek, veszélyek várnak rám. Soha nem tudjuk, igen. Ugye, én mindig azt szoktam mondani, ha annak idején tudtam volna, amikor kitaláltam a Nemzeti Vágta nevű országimás fesztivált, amit már sikerült leküzdeni lovasversenyé, akkor ha tudtam volna, hogy milyen nehézségek, milyen eszelős ellenállás helyenként,
gyűlölet és irigység veszi majd körbe, akkor lehet, hogy bele sem ágtam volna, mert elment volna már előre a kedvem. Ezért is jó bizonyos szempontból, hogyha egyrészt van egy célunk, ami ambíciónk, hogy elérjük, de közben nem azzal fogunk foglalkozni, hogy az út közben vajon milyen nehézségek várnak, hanem egyszerűen elindulunk felé. És a másik ilyen tapasztalatom, talán ehhez kapcsolhatom, amit te szerendipitásnak mondasz, mert majd szeretnék egy kicsit beszélgetni, mert ez egy kicsit ilyen transzcendensnek is tűnik egyébként, hogy amikor az arckiállítást találtuk ki két grafikus barátommal, akkor az volt a célunk, hogy legyenek jobbak a magyar óriás plakátok, amiket az utcán látunk, ne ilyen vizuális szennyezések jelenjenek meg, hanem szellemesebbek legyenek, grafikailag kidolgozottabbak, minőségibbek, és azt vettük észre 5-8-10 év után, hogy még sokkal rosszabbak lettek a plakátok, ezt a célunkat egyáltalán nem értünk el, viszont elértünk valami nagyon fontosat, hogy az arc az a szabad véleménynyilvánításnak egy kreatív, vizuális terepe lett. Tehát elindultunk valamerre, el akartunk érni egy célt, nem oda jutottunk el, de helyette sokkal fontosabbat találtunk tulajdonképpen. Azóta van bennem meg az a tapasztalat, hogy elég, ha az égtájat tudom, és nem tudom pontosan, hogy milyen pontok vannak még az úton, amit el kell érni, de nagyjából induljak el arra, és hogyha észak helyett észak-keletre érek, az se baj, de biztos, hogy nem délnyugatra fogok menni. Tehát, hogy valahogy engem például ez felbátorította arra, hogy merjek belevágni dolgokba, mert benne van mindig a rizikó, hogy valami nem sikerül, de mindig azt próbálom magamban erősíteni, hogy mit kell még megtennem, hogy az egyik pontról a másikra eljussak, nem pedig az, hogy úristen, mi fog történni, ha nem sikerül. Hadd kérdezek valamit. Amiről eddig beszéltünk, arra valószínűleg bólogatnak otthon, de azért biztos sokan vannak, akik integetnek, hogy ugyan már, hogy lehetne minden a gyerekkorban meghatározó, hogy visszük, nem is emlékszem már a gyerekkoromra, mondják egy csomóan. Nem igaz, hogy az határozta meg, hogy tegnap miért volt velem ilyen bunkó a főnök, és én miért lettem rá ilyen végtelenül dühös. De mit mondasz ezeknek az embereknek? Az alap mindenképpen a gyerekkorban van. Persze, hogy ezeket a mintákat felülírhatjuk, de hogy mindenkin ott van ez a piros gomb, amit hogyha elég jól elkezdesz nyomogatni, kiváltható belőle ez az indulat, mert hogy egyszerűen hasonlók a helyzetek. És például a főnökkel kapcsolatosan a viszony az nagyon sokszor abban az apáthoz való viszonyot tükröződik. Erre mondják azt, hogy nem, hát nem hiszem el, kizár dolog. De ez, hát most akkor azt mondjuk, hogy ezek kutatások, tehát igen, ez nem az van, hogy a pszichológus álmodott valamit, és ír egy történetet, ugye? Igen. Mert hogy ugye gyerekkorban nagyon egyszerűen működünk, tehát hogy ott vannak ezek az igényeink, ennek alapján kialakítunk sémákat, és a sémákra vannak megküzdési módjaink, hogyha ez is ez a helyzet fennáll, akkor én hogyan küzdök meg vele. Később már nem lesz adekvát a séma, tehát nem fog találni ahhoz a helyzethez, de sokkal kényelmesebb, sokkal komfortosabb ugyanazt használni, mert akkor nekem nem kell változni. Vannak olyan helyzetek, amikor tudod, bekerülsz egy olyan helyzetbe, hogy egyszerűen nincs más választásod. Például ez is egyik kedvenc történetem Poppertől, még az egyik órán mesélt, ez egy filmjelenet, de azóta sem találtam meg ezt a filmet, hogy van egy bankár. A francia bankár Párizsban. Igen, francia bankár Párizsban, akkor olvastad. Valamelyik könyvben írtam le. És elmegy az orvos barátjához, és azt mondja neki, hogy meg volt hűlve, ez a hűlés már elmúlt, de visszamaradt egy makacs köhögés, és hogy bármi van, neki mondja el. És akkor elmondja az orvos, hogy figyelj, azt kérdezett, hogy mondjam el, az az igazság, 3 hónapod van hátra. Úgyhogy ez a bankár felrúgja a rég nem működő házasságát, kiveszi az összes pénzét a bankból, ott él Marseille-ben, a kikötőben, a matrózok meg a prostituáltak között, aztán elmegy Afrikába, és eltelik ez a 3 hónap, már eltelik a negyedik is, és jobban van, mint valaha. És visszajön nagy felháborodva a barátjához, és azt mondja neki, de te hazudtál nekem, hát egyszerűen felrúgtam az egész életemet. Ugye végül is elkezdte azokat a dolgokat csinálni, amire mindig kifogása volt, hogy ezt nem lehet. Csak nem merte bevállalni, vagy nem tudtam megcsinálni. Igen. És azt mondja az orvos barátja, igen, hazudtam neked, mert hogy azt gondolom, hogy vannak emberek, akiknek kell egy halálos ítélet ahhoz, hogy elkezdjenek merni élni. Éppen ezért akár egy krízishelyzet, egy betegség, egy veszteség. Ez nagyon gyakran oda tesz minket egy választás elé, hogy akarom ezt így csinálni tovább, vagy van egy másik út, és elmerek-e rajta indulni. És akkor kéne jól döntenünk, illetve magunkat kondicionálni valami felé, hogy kimásszunk valami gödörből. Megint csak az Eric Burnerre hadd hivatkozzak, hogy ugye ő írta ezt a Sorskönyv című művet, ami nagyon meghatározó lett, úgy tudom, a pszichológiában. És ő azt írja egy helyen, hogy a Sorskönyvben, a gyermekkorodban, kamaszkorodban kialakuló alap történetedet, az életed történetét
három dolog tudja nagyjából azt biztosan átírni. Az egyik az, amikor háború, éhínség, járvány jön, ugye? A második az, amikor egy nagy szerelem, egy nagy barátság jön szembe veled, vagy éppenséggel elmész egy terápiára. És a harmadik az, hogy saját magad tudatosan elhatározod, hogy megváltozol. Ugye ezt tartom a legfejlettebbnek, mert ez egy belső szándékból fakadó dolog, de én azt gondolom, hogy nagyon kevés ember tud tudatosan ilyen értelemben változást generálni az életében, és ahhoz kellenek az ilyen borzasztó traumák, mint amikről beszélünk. Én most már azt látom, hogy azért kialakult egy elég nagy igény az önismereti csoportok irányában, a személyes terápiák irányában, tehát hogy most már sokkal bátrabban megkeres valaki egy szakértőt, akár... Most már nem ciki pszichológushoz, vagy terapeuta. Annak idején, amikor én is elkezdtem iskolapszichológusként dolgozni még 2000-ben, így fogadtak az iskolába, hogy a pszichológushoz csak a hülyék mennek, és pont. Uh-huh. És már 4 év alatt lehetett látni a változást, ahogy eljött az első gyerek, az első csoport, az osztályok. Tehát alakultak a dolgok, és most már gyakorlatilag, hogyha megkérdez valaki, hogy ajánljak egy terapeutát például, mit tudom én, itt Budapesten, egyszerűen nem találok senkit, mert úgy be van mindenkinek a programja telve. Tehát egyszerűen nincs hely. Benned kell megteremtődjön az a feszültségnyomás, hogy te már nem bírod tovább, mert ez a feszültségnyomás fogja kitermelni belőled a változáshoz való motivációt. Ameddig ott kényelmes, meg langyos, meg így is el vagyok, addig, akkor meg nem akarod eléggé a változást. Hadd mesélek neked el egy történetet. Nem tudom, hogy büszke vagyok erre, rá vagy nem, igazából csak el akarom neked mondani, és kíváncsi vagyok, hogy mi jut róla eszedbe. Amikor én fölteszem ma magamnak azt a kérdést, hogy ki vagyok én, akkor egyrészt vannak erre válaszaim, amelyek engem nem azt mondom, hogy megnyugtatnak, de átmenetileg kielégítenek. De tudom, hogy eljuthassak ide, ahhoz kellett nekem egy nagy trauma annak idején, ami az én szemsérülésem volt. Nekem levált a retinahártya a bal szememen, katonaságtól leszereltek, mert annyira drámai volt a helyzet, és másfél éven keresztül operáltak. Mire nagy nehezen visszaragasztották, az orvos azzal vigasztalt, hogy nagyjából 40%-os látás megmarad, és ez is egy csoda. Jó, hogy mondta, mert különben azt gondoltam volna, hogy na a fene esse meg, alig látok valamit a szememmel. Most meg tudok neki örülni egyébként, mert ezt mondta a doki, hogy ugye, hogy mondjam, azt nézem, hogy mi maradt meg, nem pedig az, hogy mit vesztettem el. De ez a másfél év, ugye ez 18-19 éves koromban jött el, halasztanom kellett a főiskolán is, és ez a másfél év megtanított arra, hogy ha az egészségemmel rendelkezem, az lehetővé teszi, hogy kibontakoztassam magamat az életemben. Van ez a nagyon szép mondás, hogy az egészséges embernek 1000 vágya van, a betegnek csak egy, ugye, hogy meggyógyuljon. És hogy ez megtanított arra engem, nem akkor, hanem jóval később értettem meg, hogy mi minden történik, hogy ha megvakultam volna a bal szememre, és befordul ez a szem, mert ugye a vak szem az ugye nem mozog már együtt a másik szemmel, akkor nagyon sok minden később nem történhetett volna meg az életemben, nem kerülhettem volna a televízió műsorba, és itt tovább, és itt tovább, vagy egész életemben, hogy a napszemüveggel kellett volna celebkednem. És hogy megértettem akkor, vagy később, hogy az, hogy ezek a dolgok, amik az élet legfontosabb alapvető részei, hogy él az apám, hogy él a nővérem, hogy szeretnek engem, hogy számíthatok rájuk, hogy otthon megsimogatják a buksimat akkor is, ha valamit elszúrtam, hogy képes vagyok szeretni másokat, hogy ezek olyan mérhetetlenül fontosak, és hogy nem lettem vak, hogy ehhez képest mindaz, ami később nekem a sikereket hozta, azt a flót, amiben élveztem az élet örömeit, stb., azt egy játékká tette. Tehát magyarul segített relativizálni azt, hogy kell-e félnem a különböző újabb kihívásoktól, vagy nem. Nem éreztem azt, hogy abban akkora rizikó van, bármibe is kezdtem bele, hogy aggódnom kéne amiatt, hogy sikerül-e vagy nem. Magyarul ez játéknak tűnik, és hogy itt volt a komoly része az életnek. Ez nekem abban segített, hogy amit játéknak tekintek, azt szeretném megnyerni, de akkor is csak egy játék. És bennem volt mindig az, hogy nem növelem magamban az aggodalmat, a rizikófaktort az új dolgokkal kapcsolatban, a változásokkal kapcsolatban, hanem egyrészt természetesnek tartom, másrészt pedig nem eli ezt, hanem talán inkább még kíváncsivá is tesz, mert amíg itt rendben van minden, addig olyan nagy bajom nem lehet. És ez segített kialakítani nekem egy pozitív életszemléletet, ami most ilyen pozitív, de pozitív egészti, de hogy közben tényleg azt gondolom, hogy ez segített egy picit megszeretni az életet, bármilyen rusnya arcát is mutatta, vagy mutatja jelen pillanatban is. De ez nekem most azt erősíti meg, hogy ehhez is egy trauma kellett.
trauma is, meg akár az a pont, amikor megálltál, és egy kicsit befele néztél. Ugye ez a szem, ez nagyon szimbolikus, igen, hogy láthatunk kifele, és láthatunk befele. Hát főleg, hogy le volt takarva másfél évig. És olyan volt szimbolikus, amit csak a világ felét láttuk volna. Tehát, hogy érezni lehetett, mit veszitek, hogyha ez így marad, de közben mégis annál jobban tudtam élvezni később, hogy a szemem világa, és az én egész világom az mégis egész és teljes maradt. Igen, pontosan, mert hogyha néha megállunk, és valahogy időt hagyunk ezekre a belső folyamatokra, akkor nagyon szépen kitermelődnek az erőforrások is, a motivációk is, csak hogy ebben a folyamatos pörgésben nincs nagyon idő, hogy utolérjük saját magunkat, és néha ugye az élet, meg a, hát mondhatni ugye ezek a határhelyzetek pont ilyen szituációkba kényszerítenek bele, hogy na akkor most szépen állj meg, nézd meg, hogy ezekben a helyzetekben mi az, amit változtathatsz. Például a törések sem véletlenek, hogy kinek mikor törik el, kezdve lába, mert hogy lehetnek ezek tényleg ilyen nagyon jó jelek, vagy lehetőségek arra, hogy megállj. Tehát az élet azért oda tesz eléd különböző kihívásrendszereket, és hogy ezekben te morcoskodhatsz reggeltől estig, hogy miért pont velem, mert valakiből ezt váltja ki, hogy nagyon dühös lesz a világra, az életre. És azt tovább is adja a környezetének, ugye ez a vírus maga az ember negatív része, hogy megfertőzöd magad körül az embereket, és mindenki rossz kedvű lesz tőled. Igen, és hogy hát ez a félig üres, félig tele. Tehát, hogy a 40% mégiscsak megmaradt a látásomból, hogy én ezért hálás vagyok. Ez is nagyon fontos, ez a hálaadás. Ez nem pont arra gondolok, mint a mostani ilyen hálanaplók, hogy ilyen görcsösen és kényszeresen minden nap, mert az sokszor az ellentétére. Meg az már ilyen nagyon, azt valami női magazinnak adjuk el, igen, mert a reklámozók biztos szeretik majd. Tehát, hogy az a pont, amikor, ahogyan te elmondtad, hogy hálás vagyok annak, hogy él az apám, hogy engem szeretnek, hogy ott van a család mögöttem, mint védőháló. Az, amikor mondtad, hogy megsimogatják a buksimat, pont ez a fajta családi védőháló, hogy bármi történik veled, ide visszajöhetsz, és téged a kudarcaiddal, meg kríziseiddel együtt is szeretünk, és nem fogunk kihúzni a családi térképről, azért, mert most neked nem sikerült ez meg az. És ez egy nagyon fontos dolog. Talán ez a legmélyebb erőforrás, mert innen tudsz elrugaszkodni. Mondj még erőforrásokat, egyszerű dolgokat. Az is erőforrás, hogy egyszer már sikerült nekem valami a múltba, akkor most miért ne sikerülne? Pontosan ez a saját sikereinknek a leltára, mert ugye a kudarcainkat, azokat nagyon könnyen leltározzuk, hogy ez se sikerült, az se sikerült, itt is belebuktam, de hogyha van már egy olyan dolog, amiben azt mondom, hogy bátortalan voltam, de odaálltam, tehát hogy mégiscsak van bennem életbátorság, hogy a nagy nehézségek dacára is kiállok, nyilvános beszédet tartok, vagy bármi, tehát félek, tehát elismerem az érzést, de hogy ugyanakkor ott vagyok vele, ez amiről Heszna is beszél, ez a félj bátran, hogy belemegyek a helyzetbe. Tehát, hogy akár ezekből is kiindulni, hogy már sikerült, mert akkor egyszer legalább elértem. A másik ez az öngondoskodás, tehát, hogy nagyon gyakran a gyerekkori sérelmeink meg sémáink hatására kizsigereljük saját magunkat. Ez mit jelent? Tehát ez a kizsigerelni az, amikor nem látom a teljesítőképességeim határait, amikor pont ezeket a pozitív köröket viszem, és azt mondom, hogy nekem ez is sikerül, nem is fogok aludni, mert én Superman vagyok, stb. De hogyha én meg tudok állni, és azt mondom, hogy strukturáltan szabad időt adok magamnak, hogy egyszerűen pihenjek, hogy nézegessem a formafelhőket a gyerekemmel, vagy pocsolyázzak, vagy stb. Tehát, hogy néha pont ez, hogy megállok, és egyszerűen a jelenben vagyok, ez is egy nagyon fontos erőforrás. A családi történeteim például, hogyha gyerekünknek egy ilyen legnagyobb erőforrás szeretnénk adni, akkor kezdjük el megírni az ő történetét. Persze a legjobb lenne a születésétől fogva, és nem ezekben a klasszikus babanaplókban, hogy hány gram és hány kiló, és mikor befizet szerda délután, mert ennek semmi jelentősége nem lesz 40 év múlva. Ezért írtam meg én ezt a Temesét könyvet, mert hogy a szerelmek története, az, hogy téged hogyan vártak, az óvodáskorod, a serdülőkorod, akár szülőként, hogy mikor éreztük úgy, hogy már nem bírjuk tovább, vagy akár, hogyha veszek egy egyszerű füzetet, és minden hónapról leírok egy-másfél oldal történetet, tollal, tintával, kézírással. Erre volt régen jó az, hogy naplót írt valaki? Igen, de hogy ez mondjuk szülőként írod a gyerekednek. Az világos, igen. Na, és akkor mondjuk 18 éves koráig írod, de ez az a jó, hogy visszamenőleg is meg lehet írni. Tehát 18 éves kortól visszafele, és akár ezzel a
nem is biztos, hogy kronológiailag kell, hanem egyszerűen csak leírod az ő történetét. Utána pedig veszed a fotókat, és veszel mondjuk 18 egyforma fotóalbumot, és minden évből előhívatsz 50 vagy 100 olyan fotót, ami érzelemteli momentumot jelöl. És akkor leírod, hogy ez akkor volt, amikor tudod, a maszatos fagyizás, meg az a nyelv, amit csak ti értettetek. Erre a férfiak nagy része legyint. Hát ne legyintsem. Bocsánat, hogy közbeszólok, csak ez egy technikai adalék. A tekintetben szerintem Péternek maradéktalanul igaza van, hogy ezt az ember nem képes mozgósítani. Uh-huh. Tehát annyi ereje nincsen, hogy és akkor rendszeresen végre. Amerikában, mindent Amerikában találnak ki az ilyen életvezetési uh-huh. dolgokhoz, egy nő megjelentetett egy könyvet azzal a címmel, hogy Életem története. Uh-huh. És föl volt osztva gyerekkorra, nagyszülőkre, szülőkre, és minden napra volt egy kérdés. Uh-huh. És alatta ki volt pontozva majdnem egy oldal. Uh-huh. Olyan részletgazdagon dolgoztatta föl azzal, akinek ezt a könyvet ajándékba adta, mondjuk a nagyanyjának, vagy az anyjának, vagy az apjának az ember, hogy én meghatódtam. Tehát, hogy mi volt nálatok vasárnapi ebédnél a szokás? Kiült az asztalfőre, kiszedett először, és így tovább. És így már, hogy segítséget adott, így már sokkal egyszerűbb volt például ezt földolgozni, tehát az életnek azokat a rezdüléseit, ami később hitelesít, egy csomó mindent érthetővé tesz, és még azt a 20 éves gyereket is eléri, aki. Szóval csak azért mondtam, hogy ezeket szerintem csak így lehet megoldani. Igen, ezt a könyvet, ezt a te mesédet én pont így készítettem el. Egészen 14 éves korig ezekkel a strukturált kérdésekkel, amikkel ugyanúgy ki van pontozva. Ja, hogy ön is csinált igen, egy ilyen könyvet. Igen, a te mesed, az a címe. Gyerekkortól egész 14 éves ez korig. Ez itt a reklámhelye. Igen. Az amerikai írónőt ön pedig önmagát Sándor, akkor ezt már nem kell lefordítani, ez itt van magyarul tessék. Igen. Nem tudtam erről, bocsánat. És pont ezért, mert valóban nehéz, sőt, hát meg vagyunk szokva, hogy általában ugye az első gyereknek, tehát neki részletesen le van írva minden, aztán a második gyereknek cetliken, és a harmadik gyereknek már ott sincs, és akkor jogosan tevődik fel a kérdés, hogy és akkor az ő története hol maradt? Tudom-e befolyásolni azt, hogy jó dolgok történjenek az akaratomon kívül is? Pusztán azzal, hogy valamilyen vagyok. Aha. Tehát ugye erre mondják azt, hogy aki pozitív, az valószínűleg nagyobb eséllyel kapja ezt vissza a sorstól, vagy történik vele valami olyasmi, amire nem is számított? Vagy ez hát nem inkább így ez van? Utóbbi, hogy történik vele valami, amire nem is számított, de hogy még azt de is valami tudja jó dolog, értelmezni, ez fontos. Uh-huh. Nekem a kedvenc példám erre a Gabriel García Márquez, azért élek, hogy elmeséljem az életemet című könyvében olvasható. Állítólag ez egy igaz családtörténet, hogy a férj és a feleség egy olyan házasságban élnek egymással, rengeteg a vita, konfliktus, férj általában fellönt a garatra, úgy jön haza, makulátlanul megterített asztal, merítőkarán a levesben, feleség várja, és kinyílik a nappalinak az ajtaja, beszalad egy tyúk, és felrepül az asztalra, és oda pottyantja a piszkát. Na hát a feleség nagyon nincs, mit csináljon, vesz egy tányért, letakarja, mert már a férj ott van az előszobába. Bejön a férj, különösen morcos aznap, és a feleség a legbájosabb hangján megkérdi, hogy mit szeretnél enni, drágám? A férj rávágja, szart. A feleség felemelje a tányért, és mondja, ime, drágám, tálalva. Attól a momentumtól kezdve állítólag többet nem ivott, vallásos ember lett, megtért. Tehát, hogy a szerendipitás az ugye egy ilyen meghökkentő jelenet, ami egyszer csak ott lesz az életedben, ha elmersz indulni. Mert a szerendipitás nem fog utolérni a nagyszobába perzsaszőnyegen, amikor ott üldögész és várod, hogy a sült galamb berepüljön. Ami nem biztos, hogy pozitív történet. Történik valami, ami valahogy kiszed abból a kontextusból, és egyszerűen egy másfajta perspektívát ad dolgokra. Hát az összes szerelemnek, a találkozásoknak a története. Gondolom, senki nem egy Excel táblázattal indult el, hogy genetikai térkép, anyagi helyzet. Ezt most lehet tudni a mai világot, tudod. Egyszer csak találkozol, összetalálkozik két tekintet. Hallottál a Goldigger kifejezésről? Igen, na jó. Na jó, hát. De én az igazi szerelemről beszélek, jaj, hogy nem mondtad. Egyszer csak találkozol valakivel, és hogy ő pont ott van, te pont ott voltál, pont mind a ketten tetszettek egymásnak. Tehát végülis ez is, hogyha visszavezetjük ugye a családi történetekben, nagyon sok ilyen véletlen találkozás van. Térjünk vissza pillanatra ahhoz a meghatározáshoz, amivel az előbb itt bajlottam. Ha az élet egy kártyajáték, de adottak alapok, meddig terjed az én szabadságom? Hát ez nehéz megmondani, meddig. De biztos, hogy van szabadságod másként is játszani, mint ahogy megszoktad. Tehát, hogy, vagy ahogy megtanítottak. Tehát, hogy ezt a mintát,
valamennyire felülírhatod, nem teljesen, mert igazából ez nem egy ilyen programozás, hogy én akkor most kikerülök ebből a mintából teljesen. Tehát mindig lesznek dolgok, amiket tovább viszek, továbbadok, a ritusokon, a szertartásokon keresztül, mert ezek is lehetnek jó dolgok is akár, mert az is egy érzelmi biztonságot adó tényező. És ha csak egy kicsit jobban tudom tenni, mint az én saját szüleim tették, és valamilyen módon felülírtam egy-két aspektust magamban, akkor az már egy haladás. Érdemes ezt is megnézni, hogy mennyi önirónia van benne, mennyire tud beszélni. Önirónia? Igen. Anna Mária, ezt a szót, ezt kiirtották Magyarországon most már elég régóta, mert az önironiához az a fajta képesség kell, hogy tudjak az esetlenségeimen nevetni. Nevetni, hát ez, de ebben ez a az legfontosabb. Országban ez ki van írtva szerintem. Mert azt hiszem, egy olyan paradigma szerint élünk, hogy a jelenlegi államberendezkedés az azt mondja magáról, hogy ez tökéletes, így ahogy van, semmiben nem hibázik, és éppen ezért nem is lehet rajta viccelődni. Már bocsánat, hogy ezt mondom, nem akartalak megijeszteni, csak látom, hogy tehát magyarul, hogy én szerintem... Én gondolkodtam az ott, hogy nálunk milyen a helyzet, ugye Erdélyben, nem tudom, tehát hogy nálunk szerintem az a különbség, hogy a politika senkit nem érdekel. Tehát minket nem érdekel a politika. Mindenki él az élet, vagy nem állunk bele annyira, vagy nem költözött bele azért annyira. Azért a 4 évenkéti szavazásnál nem érzi az emberét. Ja, igen. Nálunk olyankor aktiválódik a román-magyar konfliktus, akkor... Tehát, hogy azt lehet tudni előre, hogy akkor ezt most igen, márciusban biztos bejön, mert áprilisban van a választás. Megpendítik ezeket a szálakat, de most már azt látom, hogy az ilyen vegyes városokban is jóval tudatosabbak az emberek, és már nem hagyják magukat belevonni ezekben. Jó, Sanyi, téged. Ha már az a téma, hogy ki vagyok én. Egy pillanat, én olyan sokszor látom önt különböző tévéműsorokban meg felületeken, és mindig olyan különlegesen öltözik. Hát nem beszélve a nyakában és a fülében hordott hatalmas súlyoknak is beillő díszítésekről. Ez nyilván önazonos, ugye? Ezt magára kitalálta, vagy egyszerűen így hozta az élet, így hozta az ízlése, így hozta az érdeklődése? Hát én kezdetben kitaláltam, hogy én a kommunizmus ideje alatt voltam gyerek, nem nagyon voltak ékszerek ott a boltokban. És akkor... Ruha se nagyon. Hát ruha se nagyon, de nekem volt egy francia unokatestvérem, és az ő ruháit hazaküldték, úgyhogy... Akkor menő csaj voltál, menő csaj. Hát menő csaj lettem volna, hogyha ugye azok a kocka óru cipőket látott volna valaki Marosvásárhelyen, mert mindenki engem röhögött azokkal a cipőkkel, amiket rám adtak ott. Divatos volt Európában, de... Valóban divatos volt Franciaországban, csak azt nem tudta senki, hogy ez divatos. Na mindegy, ez is egy olyan visszás dolog. De én már akkor minden fülbevalót készítettem. És akkor azt csináltam, hogy például a sárga dinnye magokat megszárítottam, és akkor a bőröket felvágtam, egy sárga dinnye mag, egy szál bőr, meg stb. És a gombos tűből behajlítottam a fülbevalónak ezt a kis pálcikáját, meg a férjemet is oda raktam, hogy a velős csontnak vágja le a... Tehát vágjon egy szelet velős csontot, hát az nagyon büdös, mely, az az igazság, igen, hogy azt legalább 2 napig kellett főzni, de azt kifúrta abba, és akkor ilyen kis bőrdarabok, tehát hogy mindenből fülbe valót. Hogy ez mind egyéni teljesítmény? Igen. Ami önön van? Ja, ez nem. Ez az egyik volt diákomnak az alkotás, aki ma pont a milánói divathéten van. Az az érdekes, hogy például kommunikációt végzett, kommunikáció szakon tanítottam, és ő valóban egy ékszertervezővé vált, és annyira szeretem az ő munkáit, mert hogy mit tudom én, lefényképezek egy ruha darabot, mintát, szabad kezet adok neki, és ő alkot nekem bármit. Ezért van 450 pár ilyen fülbevaló. Tényleg? De most már annyira elemző is vagyok, hogy van a fürdőszobában egy rendszer, és akkor ott színek szerint, mert hogyha reggel felébredek, és nagyon álmos vagyok, pák, egyből tudom, ez a ruha, ez a fülcsi, ott, úgyhogy ehhez kellett egy ilyen rendszer, amiben a férjem segített. Engem mai napig vonzanak ezek a különlegességek. Köszönjük szépen! Zárszógyanánt, akkor mindig kicsit vissza fogok ülni, hogy a benyomásaidról kérdezzek. Ugye a mai műsor témája az volt, hogy ki vagyok én. A Kádár Anna Máriával folytatott beszélgetés nyomán valamelyes közelebb jutottál önmagadhoz? Megerősített abban, hogy az egyik legfontosabb dolog szerintem a jelen korszakban,
a rugalmas szempontváltás képessége, vagyis hogyha egy nehéz helyzetben vagyunk, képesek legyünk más szempont szerint is gondolkodni, mert akkor ki tudjuk magunkat onnan lendíteni egyrészt. Másrészt, hogy bízzunk abban, hogy vannak olyan tulajdonságaink, ahogy ő fogalmazott, erőforrásaink, amelyekbe kapaszkodhatunk, amelyből fölépíthetünk egy kis magabiztosságot, ami segíthet a túlélésben. Ezen kívül, amit nagyon fontosnak tartok még az, hogy valami fajta bátorságot muszáj produkálnunk, amellett, hogy nem úszhatjuk meg a melót magunkon. Tehát, hogy egyszerűen... Bátorságot mi tekintetében? Hogy merjünk elindulni, mint ahogy ő mondta, a mesehős. Ugye egy mesehős sem marad otthon, mindenki elindul, hogy megküzdje magáét, és akkor jönnek nehézségek innen, onnan, amonnan, vannak akár veszteségek is, de hinni kell abban, hogy a végén elérjük a célunkat. És ha szabad ezt másként mondanom, akkor ugye maradj elkötelezett az értékeid mellett, maradj elkötelezett a célodhoz képest, csak keres rugalmas megközelítéseket. De ehhez azért azt kell, és majdnem minden témára igaz lesz ez, hogy tudatosan éljük meg önmagunkat, tudatosan éljük az életünket. Tehát ez ösztönből vagy a sémáink fogságában élve, azt hiszem lesz majd egy ilyen téma is, ez nem lehetséges. Ez csak úgy, hogyha az ember erre ráhangolódik, és nagyon tudatosan kezel, hogy közelebb akarok kerülni magamhoz, mert az miért lesz jobb? Azért, mert hitelesebb, autentikusabb életet fogok élni. Ezt ugyanúgy nem lehet megúszni szerintem, mint amikor mondjuk megsérül valamelyik járószerved, és utána gyógytornára kell járni. Időbefektetés helyenként küzdelem, fájdalom, macera, de közben enélkül nem fogsz tudni meggyógyulni. Na hát akkor mára ennyit, Péter, tied a lekonferálás lehetősége. No, mára ennyit szántunk, végezetül arra kérlek titeket, akik néztetek és hallgatatok bennünket, hogy iratkozzatok fel a csatornánkra a feliratkozás gomb megnyomásával, és ha a kis csengő ikonra is rányomtok, a YouTube majd értesít róla, hogy új tartalmat teszünk fel a felületre. Érdeklődéssel várjuk a témához kapcsolódó kérdéseiteket, amelyeket megpróbálunk majd megválaszolni a sorozat záró podcastjában valamikor április környékén. Amennyiben pedig úgy érzitek, hogy megerősítést, tovább gondolnivalót és érdekes tartalmakat tudtunk nyújtani, akkor a YouTube-on a képernyő alatt jobbra található köszönet gomb megnyomásával könnyen kifejezhetitek. Támogató szándékotokat köszönjük előre is, hogyha támogatjátok a műsor készítését. Mához egy hétre csütörtök este 8-kor váltótársam Friderikusz Sándor jelentkezik újabb műsorával, a Geszti Plusszal pedig legközelebb két hét múlva csütörtök este 8-kor jövök, az akkori témát is majd egy szakemberrel és egy konkrét esettel kiegészítve fogom elővezetni. Ne feledjétek, mindig van feljebb, a szabadság bennünk lakik. Minden jó bolyósokat kívánok!